Üdvözlök mindenkit, ma vettem egy DVD-t, Dagle Plazma, és kedvenc sorozatom, úgyhogy 8 epizód, igen, a Plazma, Rózsaszín a Vastelepen, Lila Kagyló 4, Nagymama titkos recepte, a Kalózkodás, a Szolárium és a Szomorú fagyi. Igen. Meg rajta extrák is, például audio kommentár, kimaradt jelenetek és a Dolby Digital magyar hang. Milyen a hangok? Magyar felirat, magyar, német, holland, 11 perc per rész. Igen, és ez igen. Okay. Na, papír. Igen, és itt van a CD. Szép. Dagle, igen, a Kids TV és a Plazma, Philips logó. Jó. Dagle. Hát, igen, nagyon jó sorozat, én is tudom, király. Na jó, már ennyi volt, majd legközelebb is találkozunk, hello!